Igen, tisztelt Hölgyem, kedves Uraim, tisztelt tanácskozó közösség, az én feladatom, hogy lektorként sok szeretettel, nagyra becsüléssel üdvözöljem Önöket, és minden jót kívánjak ehhez a konferenciához, amely meggyőződésem szerint sokkal több embert érdekel, amúgy választó magánemberként is, de hát 10 millió embert nem tudtunk ide hívni, annak külön örülök, hogy kezd az előadók és a hallgatóság közötti arány is javulni. Nem biztos persze, hogy az lenne jó, több lenne az előadó, mint a hallgató, de örülünk mindenképpen ennek a kis házi konferenciának, ami a párt preferenciákról szólna 2018-ban. Ember legyen a talpán, aki pontosan meg tudja mondani, hogy ki miért, kit támogat alkalmilag vagy általában alapvetően ebben a mostani politikai zűrzavarban, illetve ha nem mondja meg, hogy ki a jelöltje, kire bízná a sorsát, azt miért nem teszi félelemből, számításból, vagy információhiány miatt, és így tovább. Abban reménykedem, hogy az előadások és az azokat követő eszmecserék révén ebben is egy kicsit tisztában fogunk látni. Érdekes volt számomra, hogy Hahn Endréhez Nagy Péter Tibor nem írt oda semmit, ő is majd mondja azt, amit a kutatásaiból mindig megért, és közhírvét tud tenni, sajnos többnyire igaz az szokott lenni. És néhányszor fültalanul voltam már, amit kérlelték, hogy mondjon valami jót, valami biztatót, és mindig elég csügyetlen azt tudta mondani, hogy csak arról beszélhet, ami ténylegesen van, és ami lehetőleg, vagy elképzelhetőleg várható lesz. Virágvasárnap lesz előttünk, és én eredetileg lelkipásztor vagyok, vasárnap is prédikálni fogok. Valószínűleg a Biblia egyik legrövidebb mondatáról fogok beszélni, az evangéliumokból, és ez így szól, hogy Jézus sírt. És arra jöttem, mert ez kétszer fordul elő a Bibliában, hogy ezt meg is jelzi az Új Szövetség, hogy Jézus sírt. Az egyik az együttérzésről szólt, de a másik az egy Jeruzsálem feletti sírás volt a virágvasárnapi bevonulás alkalmával, amikor mindenki újongott és reménykedett, hogy helyreáll Dávid királyi uralma, és ő volt az egyetlen ebben a tarka vidám közösségben, aki az arcát a táliszával eltakarva ment föl a hegyre, és közben sírt, és nem némán tette ezt, ezért tudjuk, hogy mi bántotta őt. Nem az, hogy az emberek nem elég vallásosak, nem akarnak megtérni, nem az, hogy a hagyományaikat elhanyagolják, mert akár csak válványokat akarnának imádni, hanem azon sírt, hogy sosem ismerik fel a nagy történelmi pillanatoknak a jelentőségét. Nem ismerted fel a te meglátogatásod idejét, így fordítja a Károli Biblia. És azt gondolom, hogy a szervezett közösségekben élő, társadalmakban élő emberiség örök problémája ez, hogy nem szokta időben felismerni meglátogatása idejét, és mellényúl, elrontja a történelmi pillanatokat is, és annyiféle megfontolás akadályozza meg abban, hogy szíve szerinti legjobbat választja, de talán ettől olyan nagyon emberi, olyan esendő, olyan egyedülálló a mi történetünk. Hát, ha nincs jobb, akkor a sírás is elfogadható reakció arra, ami történik, ami mégsem teljesen tehetetlenség, egy jelzés, amikor elfogytak a szavak, elfogytak egyéb gesztusok, egy egyszerű mindenki által érthető jelzés arról, hogy a dolgok nem a legjobb irányba mennek.
hát nem közös könyvhullatást, egymásra ellenvaló siránkozást, hanem eredményes és jó tanácskozást kívánok mindannyiunknak. Köszönöm szépen. Köszönjük. András. Ezt még nem helyeztem be, de befogom. Ja, akkor helyezünk be. Elnézést, ugye a múltkori konferencia többek hát betegsége miatt elmaradt, úgyhogy én most elmaradt. Ugye a mait úgy értelmezem, hogyha előadók inkább az előzőt szeretnék megtartani, vagy fegyelmezni, akkor gondolom van mindenkiben annyi rugalmasság, hogy tehát mindenki azt arról beszél, amiről akar, hanem is az, hogy megjövődik. Aki érte ezt, hogy hogyha itt egy egész képernyőre ezt a dolgot? Segítek. Mert így is jó, de ja. Egész képernyő még jó. És a világos, nem vagyok benne biztos, hogy különféle tisztelni kutatásségét szíját. Így most jobb, így... Szerintem így jobb, igen. Közönség perspektívából. Vagy még egyet? Így jó. Én mozogni fogok közben, az baj, vagy nem? Hát csak annyira, hogy videófelvétel készül, és a... Legyek néha rajta? Ott éppen nem vagy még rajta, de egy picit, ha beljebb lépsz, akkor... Viszont nem tudom, nem fogod tudni nyomogatni a gombokat, hogy vagy távirányító? Nincs ott a távirányító? Hát lehet, hogy itt van, csak én nem találtam. Ajaj. Néha ki fogok menni a képből, akkor ennek az a következő. Jó, akkor néha kinézsz a képből, bocsáss meg. Nem, semmi gond. Köszönöm szépen a meghívást, és köszönöm a rektornak a szép tanulságos és egyben biztató szavakat, illetve azt is, hogy lehetőséget kaptunk mindannyian arra, hogy elmondhassuk a gondolatainkat ezen konferencia keretén belül. Azt hiszem, hogy a mi kis szakmánk az ilyen nagyon sokat támadott, és sok harcot kell megvinnünk a mindennapokban azért, hogy hát kellő elismerésre eljünk. Nyilvánvalóan, ahogy közelnek a választások, úgy lesz mindenki hirtelen közvéleménykutató és választási szakértő, amivel én persze egyet tudok érteni, de azért nem feltétlenül baj, hogyha valamilyen szinten mégiscsak a szakma alapján elmaradunk. Úgyhogy már csak ezért is örömteli, hogy ma itt több hamarosan nyilván megérkező kollégáimmal együtt tudunk ezekről nagyon fontos kérdésekről beszélni. Úgyhogy már csak ezért is külön köszönöm a lehetőséget. Én lehet, hogy inkább már, hogy ugye az előző konferencia influenza járvány okán elmaradt, magam is hát harcoltam ezekkel a kórokkal körülbelül 3,5 hétig. Úgyhogy én is azt hiszem, amellett vagyok, aki az előző konferenciát, a tervezett prezentációt mondanám el. Annyival egyébként jobb a helyzet, hogy azóta vannak friss adatok. Ugye akkor a februári adatokkal tudtam volna csak motorozni. Most már vannak március adataink is, amelyek egyfajta trendvonalat is felvázolnak most már. És hát szerintem ez mondjam, izgalmasabbá vagy színesebbé fogja tudni tenni az én kis előadásomat. Sokat gondolkodtam azon a megkeresés, mikor érkezett, hogy miről beszéljek, mert nagyon szabad kezet kaptunk ebben a kérdésben. És én arra gondoltam, hogy jó lenne arról beszélni, arról a társadalmi csoportról, akik a legfontosabbak lesznek ezen a választáson. És mindig vannak ilyen, hogy hát a fiatalok jönnek és megváltják a világot, és ők lesznek az igazi.
innovátorok a társadalomban. Aztán van egy másik csoport, aki azt mondja, hogy hát majd jönnek a nyugdíjasok, mert ők stabil, biztos szavazók, ők mindig elmennek szavazni. Az ő kegyeiket keresi a kormányzat, az ellenzék, ők fogják eldönteni a választást. És még nyilván mindig jön több másik egyéb és hasonló csoport. Én úgy érzem, hogy ezt a választást a bizonytalanok és az átszavazók fogják eldönteni. Úgyhogy azt gondoltam, hogy erről szedek össze akkor egy komolyabb adatcsokrot. Persze nyilván a fiatalok és a nyugdíjasok és az összes többi társadalmi csoport is azt hiszem, hogy fontos. Sőt, pont az a célja a választásnak, hogy a 7,5 millió itthon élő és a körülbelül 1 millió valamilyen módon a határon túlélő szavazó az le tudja adni a voksát, és lehetőség szerint akadálymentesen és választás szabályait betartva titkosan, stb. Tudjon részt venni a szavazáson, de mégis azt gondolom, hogyha az a kérdés, hogy ki fogja eldönteni a 18-as szavazásokat, a szavazást, vagy a választásokat, akkor azok a bizonytalanok, az átszavazók lesznek. Ennek okán pedig azt gondolom, hogy a mozgósítás, az, hogy melyik oldal fogja tudni jobban, hatékonyabban mozgósítani a saját szavazóit. A dolog annyival bonyolultabb, és ezt majd később látni fogjátok, hogy egy dolog biztos, hogy vannak kormánypárti, meg vannak ellenzéki szavazók. Az viszont már sokkal kevésbé biztos, hogy az biztos, hogy a kormánypárti szavazók mit akarnak, vagy legalábbis a többségük esetében biztos. Ők meg akarják tartani Fideszt a kormányon. Van egy 15-20%-os réteg ebben a csoportban, aki elégedetlen a Fidesz kormányzásával, és abban teljesen biztosak vagyunk, hogy ő nem fog más pártot szavazni, meg fog maradni Fideszesnek, most már biztos. Az a kérdés az ő esetükben, hogy ők el fognak-e menni szavazni. Azaz visszajukatott megint a bizonytalanok, illetve ők speciál át nem szavazók, de legalábbis mozgósításra várók körébe. A másik fontos csoport az az ellenzék, ahol viszont azt látjuk, hogy egy kicsikét feloldódnak a pártpreferenciák, és ez egy egyedi jelenség, vagy legalábbis ilyen mértékben, ilyen volumenben ezt eddig nem tapasztaltuk. Sokkal fontosabb cél ezen társadalmi csoportnak, az úgynevezett ellenzéki szavazónak, hogy leváltsa a kormány sem, mint azt, hogy a saját pártjára szavazzon. Nyilván ez nem 100%-osan igaz, nyilván közönségben semmi sem 100%-osan igaz, mindent valamilyen hiba határral kell értékelni. De soha ekkora mértékben nem volt annyi szavazó, aki képes lenne, hajlandó lenne a saját pártpreferenciát feláldozni a kormányváltás oltárán, hogyha lehet ilyen magasztos fordulatokkal élni. És én azt gondoltam, hogy ennek a hátterét mutatom be egy kicsikét, és azt próbálom megvilágítani, hogy ez valójában a gyakorlatban mit jelent. Mint ahogy említettem korábban, márciusi pártpreferenciás, vagy nem, bocsánat, hát átszavazási adatokkal készültem. Ilyenkor minden ilyen prezentáció elején kötelező elmondani ezeket a szakmai dolgokat, hogy mikor készült az adatfelvétel. Ugye ez a 15-i eseményekben már nincsenek benne, tehát 14-én lezárult az adatfelvétel, 9-től 14-ig tartott. Telefonon válaszoltak az emberek a kérdezőbiztosoknak, 1000 fős a kutatás, egy ötdimenziós reprezentativitást biztosítottunk Kornem iskolai végzettség település típus és régió szerint. A hibahatár az 3,1%, és csak a szignifikáns eltérések vannak fent az ábrán, tehát attól, ahol nem szignifikánsak az eltérések, azokat egyszerűen nem is ábrázoltuk statisztikai értelemben, hogy ott nincsen különbség. Milyen bizonytalanok vannak, milyen típusú bizonytalanok vannak? Azt látjuk, hogy, és ezt nyilván csak a bizonytalanoktól tettük fel ezt a kérdést, azt látjuk, hogy háromfajta bizonytalan van. Kezdeném a legkisebbel, ez a világos, nem tudom milyen színű, 10%. Egy teljesen jó. Persze, itt már tök jó, fel is tudok lenni. Tehát ez a 10%-os réteg. Egyelőre nem szimpatikus egyik párt sem, és lehet, hogy végül el sem megy szavazni. Ők valószínűleg soha nem fognak elmenni szavazni, az apolitikus réteg, ő soha nem fog részt venni a választásokkor. Ugorjunk egyből a másik oldalra, a tervező, hogy elmegy szavazni, de még nem döntötte, hogy melyik párt a szavaz. Ez az 52%-os réteg, ők nagyjából a bizonytalanoknak a fele. És van a harmadik réteg, az a legizgalmasabb.
tervezze, hogy elmegy szavazni, és tudja is, hogy melyik pártra szavaz, de nem kívánja elmondani. Ők az úgynevezett titkolózók. Ebből összességében igazából két típusú bizonytalan rajzolható meg. A titkolózó bizonytalan és a bizonytalan bizonytalan. Ugye a titkolózó bizonytalan az a 35%-os csoport, és a bizonytalan bizonytalan az pedig ez a kettő. Ugye mivel ők bizonytalanok, és azért sok mindent nem mondanak, sok mindent elmondanak nekünk egyébként, de sok mindent nem mondanak el, azért például azt nem tudjuk, hogy ők milyen valószínűséggel fognak elmenni szavazni, mert hát ugye ezt például nem mondják meg. De hogyha azt, de azzal, hogyha azzal a feltételéssel élünk, hogy ők a nap végén, akik aktív bizonytalanak mondják magukat, mert egyébként vannak olyanok, akik azt mondják, hogy ők nem mennek el szavazni, de ha az aktív bizonytalanokat nézzük, aki egyébként körülbelül 1 millió fő, egy kicsivel kevesebb, mint 1 millió. Egy hónappal ezelőtt bárcuk, hogy februárban 1 millió fő volt, és 2% ponttal csökkent a bizonytalanok az aránya, tehát most már kicsivel kevesebb, mint 1 millió fő. Őket hívjuk aktív bizonytalanok, tehát akik azt mondják, hogy elmennek szavazni, de valamilyen módon még nem döntöttek el, vagy nem mondták el, amit csinálnak. Tehát, hogyha azt feltételezzük, hogy az aktív bizonytalan réteg ugyanolyan arányban megy el szavazni, mint ahogy a többségi társadalom, akkor azt látjuk, hogy ők körülbelül 6-700 000 szavazatot jelentenek, és hogy őnekik a 35%-uk az már tudja, hogy kire fog szavazni, csak még ezt titkolózik előttünk ebben a kérdésben. Tehát az látható, hogy a 600 000 fő az egy meglehetősen sok szavazó jelen esetben. Hiszen a jelen pillanatban a Fidesznek ugye van, most azokat a szájtokat nem osztom el, de ez azért hozzáférhető sok helyen a honlapunkon, meg a médiában, mindenhol. Fidesznek van körülbelül 2,2 millió szavazója. Ugye mondtam már az elején, hogy neki 15-20%-uk bizonytalan, de azért azt mondhatjuk, hogy ez a legstabilabb, legegyben lévőbb szavazóbázis. Emellett van az MSZP és a Jobbik, a Mikotársaink szerint ők hibahatáron belül vannak, nagyjából 1 millió szavazóval számolhat mind a két párt, hol az egyik kicsit kevesebb, hol a másik kicsit kevesebb. Elvileg a Jobbik szavazók többen vannak, talán 100 000 fővel, viszont alacsonyabb a mozgósítottságuk. Tehát az effektív elmenő szavazók körében valószínűleg kevesebben lesznek. Pontosabban nagyon sok minden fog változni szerintem az elmúlt utolsó 3 héten, úgyhogy lehet, hogy a Jobbik szavazók meg fogják találni azt, hogy ők miért menjenek el szavazni, és növekedni fog az aktivitásuk, de erre majd a végén térek ki. Vannak ugye az egyéb ilyen baloldali pártok, és a baloldali pártok közé most már teljesen egyértelműen be lehet sorolni az LMP-t is. Ez nem volt így mondjuk 2-3 évvel ezelőtt, vagy mondjuk 3-4 évvel ezelőtt, de amióta volt egy vezetőváltás az LMP élén, azóta teljesen egyértelmű, hogy eleve baloldali üzenetrendszer operálnak, illetve a szavazóiknak egy kellen nagy része, körülbelül 2/3 az baloldali szavazónak mondható. Korábban a 2/3 jobboldali szavazónak volt mondható. Itt van egy nagyon komoly szavazócsere ebben a csoportban. Most tehát még ezen pártoknak a szavazói vannak körülbelül 300-400 000, ugye a DK-nak is, meg az LMP-nek is. Ugye, hogyha ezt összeadjuk, akkor 1,8 millió főnél tartunk, már a politikai baloldalon, és mellett úgy van a Jobbiknak az 1 millió szavazója. Most ehhez képest kell hozzáadni azt a 600 000 főt, akit aktív bizonytalannak gondolunk, és aki el is fog menni valószínűleg szavazni. És úgy látszik, hogy tud lenni olyan konstelláció, tud lenni olyan együttműködés, tud lenni olyan összefogás, amivel több szavazója tud lenni az ellenzéknek, mint a Fidesznek. Ugye igazából a mostani, hát hogy is fogalmazzak, kavarodás az ellenzéki télfélen, amikor az egyes szereplők játsszák azt a játékot, amit mindannyian bizonyára gyerekkorunkban mi is sokat játszottunk, hogy van egy csomó szék fel, és egyel kevesebb szék van, mint ahány ember, és ugye futnak körbe a gyermekek, és amikor azt mondja a csapatvezető, hogy most leülni, ugye valakinek nem fog jutni szék. Na most azt hiszem, hogy egy kicsikét ezt játsszák az ellenzéki pártok, pontosan azért, mert nagyon nehéz megállapítani azt, hogy melyik az a konstelláció, amivel tudják ők a szavazatokat maximalizálni, és ugye itt ráadásul ütköznek a közösségi érdekek, úgyis, mint az ellenzéki választói közösség érdekei, és vagy a baloldali vesző, jobboldali ellenzéki közösségnek az érdekei, az adott párt, vagy pártvezetők személyes politikai ambícióival. Ezt nagyon körmönfontan fogalmaztam, a lényeg az, hogy nem biztos, hogy mindegyik pártnak
minél nagyobb szavazatszám elérése és a kormányváltás a célja, valamelyik pártnak a parlamentbe való bekerülés, valamelyik pártnak az 1% fölé jutás és ez az állami támogatás elérése. Sorolhatnám. Tehát itt az is lát, ebbe a kavarodásban még az is bejön, hogy ütköznek ezek a bizonyos érdekek. Na most az a kérdés, hogy egy ilyen helyzetben ki és hogyan és miként tudja ezeket a bizonytalanokat mozgósítani, és ki miként hogyan tudja az átszavazásokat, mert ugye, ahogy korábban mondtam, a kormányváltás oltárán feloldozzák magukat a szavazók, és nagyon boldogan átszavaznak. Sokan egyébként a tőlük ideológiai és értékrendileg nagyon távol álló pártokra is, erről meg később részletesebben fogok beszélni. Szóval az a kérdés, hogy ki hogyan tudja ezeket a folyamatokat elindítani. De még mielőtt erre rátérnék, mutatok egy idősoros ábrát. Ez a fenti három kategória hogyan alakult az elmúlt, hát egy évben lényegében 17 április az első adat. Ugye szerintem a titkolózók a legérdekesebb az a zölddel jelölt sor. És hogy azt látjuk, hogy áprilisban még csak 23% volt a titkolózóknak az aránya, és aztán ez februárra szépen nőtt, majdnem kétszeresére, 39%, 40%. És márciusra ugye becsökkent egy 6% pontot, az ugye azért egy hiba határon túlélő változás. És az aktív, tehát a bizonytalannak az aránya nőtt, miközben ugye azt gondolnak, hogy ahogy közeledik a választás, úgy lesznek egyre biztosabbak a választók a saját preferenciájukban, de hát láthatólag nem igazán ez történt. Annak ellenére mondom azt, ugye, hogy ez a bizonytalanok körében mért vizsgálat, és még áprilisban bőven 40%, sőt 44% volt a bizonytalanoknak az aránya, február 38 volt, most már 36. Tehát ugye az látszik, hogy valószínűleg, ezt nem tudjuk, ezt csak sejtjük, a korábban titkolózók, azok most már elkezdik a saját pártjukat, a saját pártválasztásukat felvállalni. Ez, mondom, ez csak tipp vagy megérzés, mert ezt így nem nagyon nehéz megmutatni. De szerintem nagyon érdekes látni, hogy hogyan alakul a választóknak a pszichiai a választások közelettével. Még egy kicsikét a bizonytalanoknak a lelki világáról. Elsősorban mi az oka annak, hogy nem tudja eldönteni, hogy melyik pártra szavazzon, vagy nyilván mi az, miért van az, hogy nem akar elmenni szavazni. És itt sok választási lehetőséget adtunk a választóknak. Ugye van egy 17%, aki azt mondja, hogy nem érdekel a politika, nem elég tájékozott politikai ügyekben. Ez jó részt átfedésben van a korábbi a politikusnak mondott réteggel. Csalódott a politikusokban mondja 23%, ők ugye ezek kiábrándultnak mondott választói csoport. Nem talál olyan pártot, amelyik szimpatikus lenne, úgy érzi, hogy az egyik párt rosszabb, mint a másik. Ez ugye ez a mindenkivel elégedetlen csoport, egyébként valószínűleg őrányi utazik a két kutyapárt. Ők ugye 10%-nyi vannak. Nem tudja, hogy melyik politikusnak, melyik pártnak higgyen, ez a 13%, ugye ez a gyakran elmondott hitelességi válságjelenség azért elég markánsan megjelenik. Illetve itt van, hogy a később a választási kampány alatt szeretne eldönteni, hogy melyik pártra szavaz, ez a csoport már a korábbi ábrán is megjelent, és vannak, akiknek egyéb okaik vannak arra, hogy nem mennek el szavazni. Gondolom az időjárást és a nem tudom, ballából keltem fel aznap típusú válaszokat adják. Tehát akkor megyünk tovább. Itt erről is vannak idősoros adatok, ezt kérdeztük korábban is, és ennek a változásait egyébként valamilyen módon szerintem érdekes, izgalmas lenne megnézni. Például a csalódott a politikában tábor az a 24%-ról folyamatosan csökken az idő elteltével, és a később a választási kampány alatt szeretett tábor pedig fontosan növekszik. Annak ellenére, hogy egyébként egyre közelebb van a kampány vége. De hát ez egy ilyen furcsa jelenség. No de akkor most már a keményen térjünk rá az átszavazókra. Ön elképzelhetőnek tartja-e, hogy, és azok körében kérdeztük ezt, akik nem a Fideszhez szavaznak, tehát az ellenzéki szavazó, hogy egy baloldali összefogásra szavazna, hogyha úgy látja, és itt a felső sor, hogyha annak van esélye legyőzni a Fideszt, illetve az alatta lévő sor, hogyha annak van esélye megakadályozni a Fidesznek a kétharmadát. És azt látjuk, hogy a nem fideszes szavazók, tehát az ellenzéki szavazóknak az 57%-a hajlandó lenne baloldali összefogásra szavazni, hogyha lenne, ugye, mert most éppen ez a kérdés, hogy lesz-e ilyen, vagy látjuk, majd nem kérdés, ezt be nem vagyok eléggé tájékozott.
Tehát, hogy tehát a választóknak majdnem a 60%-a az hajlandó lenne oda szavazni, ugye az ellenzéki táborról beszélünk. És ugye a kétharmad megakadályozására pedig már majdnem kétharmad hajlandó oda szavazni. Ez felmerül a kérdés, hogy mi a fontosabb, hogy ez mit jelent, hogy ez mi a fontosabb a választóknak. Az a fontosabb, hogy megakadályozzák a Fidesz kétharmadát, legalábbis az ellenzéki választóknak, vagy az a fontosabb számukra, hogy legyőzzék a Fidesz, az, hogy többséget nyerjenek el a parlamentben. És most úgy tűnik, hogy az a fontosabb a választóknak, hogy legyőzzék a kétharmadot megakadályozzák, hiszen arra mobilizálhatóak többen, legalábbis a bal oldalra, de egyébként a jobb oldalra is, aztán mindjárt nézni fogjuk. Miközben nem vagyok abban biztos, hogy hoztam ebből múltbeli adatokat, de múltbeli adatokból látszódni fog, vagy most elmondom, hogyha nem fog látszódni, hogy ez nem volt mindig így. Tehát egy évvel ezelőtt, például tavaly áprilisban, ez fordítva volt, és sokkal mobilizálhatóbbak voltak a választók a Fidesz legyőzése érdekében. Az ellenzéki választók nyilván. És én hajlamos vagyok azt gondolni, hogy ez leginkább azzal függ össze, hogy miben hisznek a választók. Hisznek-e az ellenzéki győzelemben, vagy hisznek-e a kétharmad megakadályozásában? És még egy évvel ezelőtt hittek az ellenzéki győzelemben, inkább hittek az ellenzéki győzelemben, ezért inkább arra voltak mobilizálhatóak, most már inkább hisznek a kétharmad lebontásának a lehetőségében, és most már inkább arra mobilizálhatóak. Én biztos vagyok benne, hogyha létrejönne egy igazán ütőképes ellenzéki összefogás, akkor ez az arány ez megváltozna. Ennek az is örülünk, mert ez igazolna az elméletemet. De nem vagyok benne biztos, hogy ez be fog következni. És a jobbikos ábra, ugyanaz a kérdés, hogy szavazna Jobbikra, hogyha van esély legyőzni Fideszt, és látjuk, hogy ez 7% ponttal alacsonyabb az átszavazási hajlandóság, és ha lenne megakadályozni a Fidesz kétharmadát, ott 9% ponttal alacsonyabb ez a típusú átszavazási hajlandóság. Ez az átszavazási hajlandóság az idő előre haladtával csökkent. Tehát ez az átszavazási hajlandósági különbség pontosabban. Ez egy évvel ezelőtt, vagy igen, egy évvel ezelőtt, meg kicsivel később is, legalább 20% pontos volt. Idén évvégén, azt hiszem decemberben, lehet, hogy van is ilyen ábra, decemberben még ilyen 12-15% pontos volt ez a különbség. Tehát az látszik, hogy az elmúlt egy évben a Jobbik a sokkal inkább képes volt arra, hogy elfogadtassa magát az ellenzéki választói közösséggel, mint egy olyan párt, akire lehet és érdemesebb szavazni. Ez szerintem egy nagyon fontos előrelépés, vagy mozgás, vagy változás a Jobbik megítélésében. Igen, ez a baloldali összefogás legyőzni a Fidesz kombinációnak egy szociodemográfiai bontása. Így nyilván ebben is csak nem fideszes szavazók vannak, és azt látjuk benne, ez márciusi szám, azt látjuk benne, hogy nyilván az MSZP szavazók 100%-ára hajlandó lenne, ez annyira nagy meglepetés nem okoz. Nem volt elég DK szavazó, elég az egyéb párt csoportba kerültek, februárban volt, tehát egy DK szavazók kicsit csökkentek, és az elmondhatom a februári adatból, hogy náluk is ilyen 90-sok százalék, 96 vagy valami ilyesmi. Nyilván ez sem meglepetés. Ami a sokkal érdekesebb az, hogy mit mondanak erre az LMP meg a Jobbik szavazók. A Jobbik szavazók azt mondják, hogy 80%-ban hajlandóak lennének átszavazni egy baloldali párszövetségre, ha ennek van érdemi esélye legyőzni a Fideszt. Ugye ez is azt igazolja vissza, hogy az LMP sokkal nyitottabb a baloldalra, mint korábban volt. Azok az ellenérzések, amik voltak az LMP táborában mondjuk tényleg 3-4 évvel ezelőtt, vagy esetleg még régebben, azok nagyon erősen lebontódni látszódnak. Ugye ez részben szavazatcsere okán, részben pedig a kormányváltás vágya okán. Ugye ez szerintem döntéshelyzetbe, vagy döntéskényszerbe hozza az LMP vezetőit, ugyanis az LMP-nek a szavazóinak a 90, az ábra nincs itt, de el lehet mondani, 96-7 sok százalék a kormányváltást akar. És 80%-a hajlandó lenne átszavazni ezért a baloldal pártjaira is. Mit üzennek a választók? Fogjatok össze a baloldalra. És most nagyjából az MNP-nek ezt a belső vívódását látjuk, hogy egyszer az egyik oldal akar tárgyalni, egyszer másik oldal akar tárgyalni, egyszer visszajöpteti a jelöltjét, ugye most pont tegnapi hír, hogy a Kunhalmi Ágnes a baloldali jelölt javára, aztán utána visszajöpteti a jelöltjét a Jobbik Veszprém 2-es választókerületében induló jelöltje számára. Szóval az LMP az ezt a belső harcot hívja, és ugye ráadásul
nem árulok el szerintem olyan nagy harci titkot, hogy itt van egyfajta, hogy mondjam, világlátásbeli különbség az LMP-nek a középvezetése, tagjai és az LMP-nek a szavazói között. Azt fontos nem elfelejteni, hogy az LMP az lényegében az MSZP vagy az akkori MSZP, a Gyurcsány vezette MSZP ellenében jött létre. És már csak ezért is fundamentális váltás az LMP részéről ez, amit itt látunk. És a elképzelhetetlen lett volna 4 évvel ezelőtt is, hogy az LMP bármennyire is nyisson a baloldal irányába. Ez most már nem elképzelhetetlen, hanem egy nagyon komoly választói nyomás az LMP vezetői részéről, és azt látjuk, hogy ők ezzel birkoznak jelen pillanatban. A tagságukban még az a lelkület, az a lendület él, hogy hát ezekkel a szocikkal, meg ezekkel a kommancsokkal soha nem fogunk össze. A szavazóik pedig egészen iszonyatos erővel teljesen más típusú üzeneteket küldenek irányukba. Majd meglátjuk, hogy az élet mit hoz. Érdemes még beszélni ugye a Jobbikról. A Jobbiknál ugye meglehetősen magas ez a szám, majdnem 2/3 hajlandóan átszavazni. Ugye itt ez két dolog miatt van. Az egyik az az, hogy a Jobbik szavazóinak a, hát nem mondom, hogy a fele, de mondjuk olyan a harmada, a 40%-a, az ugye korábban baloldali szavazó volt. Ők az MSZP-re szavaztak, vagy akkor még nem volt VK, tehát ők az MSZP-re szavaztak. Ugye az elmúlt hát 10-8 évben csábította el őket a Jobbik, teszek hozzá az elmúlt 2-3-4 évben már nem. Tehát ez az átcsábítási hullám, ez a 2014-es választásokon véget ért, azóta nem ment baloldali szavazó a Jobbikhoz, visszafelé nagyon kicsi esetleg jött el, de itt 1-200 000-ről beszélünk maximum. Szóval ez részben annak köszönhető, hogy ott sok egykori baloldali szavazó van, aki korábban már szavazott baloldali pártokra, tehát nem lesz olyan nagy lelkitörés neki még egyszer oda szavazni. A másik pedig az az, hogy azért Jobbik is nagyon erősen megváltozott, nagyon sok baloldali üzenetet küld, úgyhogy ez az egyik problémája Jobbiknak, hogy egyik nap jobboldali, másnap baloldali üzenetekkel operál, és ezzel teljesen elbizonyítanítja a saját választói bázisát, a saját szavazótáborát, azaz kinyitja a kapukat a baloldali irányába, ahelyett, hogy egyébként mondjuk lezárná őket, mint amit egyébként a Fidesz csinál Jobbik irányába. A Fidesz szavazók másodlagos preferenciái között az első helyen a Jobbik van. És nyilván a Fidesz tudja, hogy ha ő valamilyen módon megbicsaklik, és ez a nagyon stabil 2,2 milliós bázisa elkezd csökkenni, akkor ők a Jobbik irányába fognak menni. A Fidesz ebből következő 2-3 éve nem csinál mást, a Jobbik politikáját tekintve, mint hogy lezárja a kapukat a Fidesz és a Jobbik között, és a Jobbikot egyfajta vállalhatatlan pártnak állítja be. Pontosan ezért, hogy ne tudjon abba az irányba se szavazatokat veszteni. Valószínűleg a Fidesz ezt a saját irányából egy jól felfogott és ügyes módon csinálja. Az egyéb pártoknál ugye most benne van a DK, mert kevesen voltak, ugye az feltolja, de egyébként amúgy is magas, de azoknak a túlnyomó többsége ez a baloldali kis pártnak mondott pártoknak a szavazói, most független attól, hogy ők baloldaliak-e vagy sem, de őket a politikai baloldalhoz szokás sorolni. Ott nem különösebben meglepő ez látszalási hajlandóság, ez a magas hajlandóság. Ugye látjuk is, hogy a kormányváltás akarok körében összességében 76%-os, tehát ismét kiukadunk oda, hogyha lett volna egy érdemes, működőképes, egyvezetős, közös listás, egy egyéni jelöltes baloldali összefogás, annak nagyon komoly esélye lett volna legyőzni a Fideszt. A politikai erők a korábban tárgyalt okokból kifolyólag ezt másként akarták. És egyébként örömmel jelentem, hogy van egy, föltettem egy 2017 októberi adatot, ami azt mutatja, hogy ugye most összesen itt 62% az átszavazási hajlandóság, kicsikét egyébként láthatólag ez csökkent az elmúlt időszakhoz képest, viszont ami sokkal érdekesebb, egyrészt van külön DK, látható, hogy ugyanakkor, mint az MSZP esetében, ami ugye érdekesebb az, hogy bár még összességében csökkent egy kicsivel az átszavazási hajlandóság, ez egyébként nyilván azért van, mert a pártok azt mondják, hogy nem fog létrejönni egy ilyen konstrukció, így hát nincs is mire átszavazni. Nem azért csökkent ez a hajlandóság, mert egyébként a szavazók nem szavaznának át, hanem azért, mert a pártok ilyen üzeneteket küldenek. De itt az érdekes és izgalmasan látszik, hogy az LMP és a Jobbik esetében viszont növekedett ennek ellenére ez a hajlandóság. Ugye 80% volt a márciusi adatban, az LMP esetében és 62% a Jobbik esetében, ugye itt 75 és 47-ről
beszélünk, tehát ez egy összességben szerintem egy érdekes jelenség. Az azt mutatja, hogy ezen pártok szavazóinál sokkal erősebb a vágy arra, hogy kormányt váltsanak, mint ahogy azt az ő politikai vezetőik csinálják. Ez ugyanaz az ábra, csak a Fidesz kétharmadának a megakadályozására fókuszál. Itt ugye arra hívnám fel a figyelmet, hogy még ugye a Jobbiknál 80%, vagy bocsánat, az LMP-nél 80% volt az átadási hajlandóság a kormányváltás céljára, a kétharmadának a teljesen 93%. Ez lényegben megegyezik a baloldali pártok számaival, ez egészen döbbenetes. Számú Jobbik esetében is kétharmad fölig ott egyébként ez az arány. Ugyanígy elkezdett, hogyha Jobbikra szavazzom, hogyha úgy látná, hogy van esélye legyőzni a Fideszt, nyilván a Jobbik esetében magas az arány, itt az LMP az érdekes, hogy látszik, egy 20% ponttal alacsonyabb. Tehát ismét előjön az, hogy a Jobbik, bocsánat, az LMP, több egyére keverem őket össze, tehát hogy az LMP... Freudi. Igen, biztos véletlenül. Freudi elszólás van. Biztos véletlenül. Simics Kalajos boldogan, hogyha tudná. Szóval, hogy egy 20% ponttal alacsonyabb az átszavazási hajlandóság ebbe az irányba, ami két dolog miatt érdekes, egyrészt mert hogy sokkal alacsonyabb, tehát nem egy kicsit, hanem sokkal, a másik pedig, amit talán egy később jelvára lesz látható, hogy ez nagyon sokat növekedett az elmúlt időszakban, ez tavaly októberben, azt hiszem októberi adat van fent, akkor 20% körül volt. És ez azóta megduplázódott, tehát ez azt jelenti, hogy azt, hogy az LMP vezetősége elnöksége nyitott a Jobbik irányába, az azt jelenti, hogy ez befolyásolt tudta az LMP-nek a szavazóit, és az LMP szavazói is nyitottak a Jobbik irányába. Ez ugyanaz, csak a kétszer megakadályozás, ez most annyira nem érdekes. Egyébként itt látszik, ugye ezt csak az LMP és a DK szavazóktól kérdeztük, ugye a DK szavazók nyilván nem fognak a Jobbikra szavazni, ezt tudjuk nagyon sok helyről, tőlük nem kérdeztük meg, hogy szavaznának a Jobbikra, de megkérdeztünk egy olyan hipotetikus helyzetet, és ez itt nincs kiírva, de én tudom, hogy ez nem idén márciusi adat, hanem ha jól emlékszem, talán évelei valami ilyesmi, tehát hogy az egyik, hogy pár hónapra korábbi adat. Azt a hipotetikus helyzetet modelleztük a DK, illetve az MP szavazóknak, hogyha van együttműködés, de a DK ebből kimarad, akkor a DK szavazó hogyan szavaz? Az együttműködésre szavaz, vagy pedig kitart a pártja mellett? Magyarul járható-e a különutas politika? Milyen hatásra van a különutas politika az egyes szavazóbázisokra? És azt láttuk, hogy a DK esetében, akiről azt tudjuk, gondoljuk, feltételezzük, hogy nagyon elkötelezett szavazóbázisa van, mert hogy ugye a Gyurcsány hívők, ők már csak Gyurcsány hívők, és ők semmi másra nem mennek szavazni. Ez valamennyire megdőlni látszik ez az év, mert az látszik, hogy 68%-uk átszavazna a baloldali összefogásra, és 22%-uk maradna ott a Gyurcsány mellett. Ez azt jelenti, hogy a DK kiesne a parlamentből egy ilyen helyzetben. Ugyanezt megtettük az LMP szavazóktól is, csak tőlük ugye a Jobbikra való átszavazást is modelleztük. És az látszik, hogy idén év elején, ugye ez az előtt készült még, amikor volt jogi lehetősége a széleskörű összefogásnak, a közös listának, a közös miniszternek, a stb. Onnantól kezdve, mióta ez nincs, ott már nincs értelme ezt kérdezni, mert közjogilag a dolog irrelevánsá vált. Valószínűleg januárjék ezek az adatok, de majd utána nézek, ha felmerül a kérdés. Szóval, hogy a baloldali pártok együttműködésének van esélye megnyerni választást, ha az LMP szavazói rászavaznak, de egyébként az LMP különindul. Azt látjuk, hogy ha 60%, 59% az, aki emelne ebbe az irányba, és kicsivel több mint egy harmad az, aki megmaradna az LMP mellett, ez is azt jelenti egyébként, hogy az LMP kiesne a parlamentből. Lehet, hogy nem jött ilyen összefogás, úgyhogy ez már egy hipotetikus helyzet. És ugyanígy a másik kérdés, hogy Jobbiknak van-e esélye, vagy van-e esélye, tehát az LMP szavazók, hogyha Jobbiknak van esélye, akkor mit csinálnak az LMP szavazók? És idén év elején 26% szavazott volna át a Jobbikra, és kétharmad az LMP-vel ment volna. Az látszik, hogy ha előkészítetlenül ugrott volna bele a Jobbik, bocsánat, az LMP, már még. Az LMP a Jobbikkal való násztáncba, akkor ez nagyon komoly károkat okozott volna az LMP-nek. Most, hogy volt ez a kis előjáték,
így felkészítette a szavazókat arra, ugye a szavazóknak most már a fele, az előző ebben látszik, átszavazná erre, és most már nem okoz akkora, vagy egyáltalán nem tudjuk még, de hogy lehet, hogy nem okoz egyáltalán károkat az LNP bázisában. Ez ugyanaz, ez az LNP és a baloldal Fridzsének az idősoros ábrázolása. Az LNP szavazók a baloldali együttműködésre szavaznának egyre nagyobb arányban 17. december, szeptember és április. Ugye 43-ból 50%-ig növekedett az arány, és az LNP-re szavaznának egyre csökkenő, majdnem egyre csökkenő, mert ott egy pont van egy növekedés, de utána van egy bezuhanás, egyre csökkenő arányban. Magyarul az LNP szavazók egyre inkább akarják ezt a bizonyos kormányváltást. Ugye itt áprilisi számok vannak, és ugye a legföntibb szám az pedig ugye márciusi volt. És ott font van, ugye itt látszik, hogy ki fog esni az LNP parlamentben, vagy ki esne az LNP parlamentben egy ilyen helyzetben. Az összes megkérdezettre vetítve ott vannak a számok, és a baloldali együttműködés szavaznak 2%, tehát automatikusan 2%-kal növekedne a baloldali együttműködésnek a szavazóbázisa. Ugye 2% az LNP-re szavazna, ugye mivel 5%-ra küszöbözően nem igazán jutna be az LNP parlamentbe, és 1% az, aki nem tudja, hogy ilyen helyzetben mit csinálna. Hát igen, az LNP ezt megúszta, úgy láttam ezt a ugyanakul most. Nem csökkent a barmuszi? A decemberben áprilisig növekedett, aztán, hogy már tudja, mit... 17 április láttam, de... Tessék? 17 április láttam, ahol azt hiszem valami elírás lehet. Igen, nem, az 18, igen, az elírás, igen, az elírás. És itt még, igen, ez meg már volt is fönn korábban, ugye ez a Jobbik, ez 17 decemberi adat, ugye láttuk, hogy évelején 26%-ra növekedett, aztán 40 valamennyire. Decemberben még 21 volt ez az arány, és a teljes népességre vetítve az azt jelentette, hogy a Jobbikra 1%-nyi LNP szavazó szavazott volna, a teljes népességre vetítve, 3% marad van az LNP-re, és senki sem szavazott volna 1%. Én az ábrák végére értem, én azt gondolom, hogy önöknek vagy bizonyára van kérdésük, hogy valami ilyesmi, és akkor amilyen... Beszélgetési időt is. Igen. És akkor hát akkor én nem tudom, igyekszem, már személyzem, mennyi időm van még, mennyi időm van. Meddig beszélhetek? Elméletileg azt mondjuk, hogy 20 perc előadás, 20 perc vita legyen. Az relatív jól teljesülni látszik. Akkor hát köszönöm a figyelmet, és várom a kérdéseket. Jó, nagyon szépen köszönjük, akkor parancsoljatok. Két kérdésem van, az egyik, hogy a Jobbik működésének a kezdetén ilyen testvérpárti viszonyban volt a Fidesz-szel, volt egy kis piszkálódás kölcsönösen, de volt is szóval az előadásban, hogy érintőlegesen, hogy a kettő szavazótáborának egyáltalán nem elhagyagolható része az, amelyik hát egy bizonytalan közös halmaznak tekinthető. Tulajdonképpen annak alapján szavaznak a kettő közül a másikra, hogy nyilván a kettő. Beszéljünk bele, mert te például nagyon halk vagy. Tehát a kérdés az, hogy mennyire áll fönn a Jobbik, illetve a Fidesz között a korábbi félig meddig nyíltan deklarált testvérpárti viszony, valóban attól függ-e egy szavazás során a szavazók viselkedése, hogy éppen milyen kedvük van aznap, vagy pedig érdemben eltávolodott-e egymástól a két párt, nem a vezető politikusok, hanem a egyszerű szavazók szintjén. A másik kérdés az, hogy bejött-e vajon Gyurcsány Ferencnek az a korábban a MSZP-s pártszakadás kapcsán hangoztatott elképzelése, hogy Gyurcsány nyit a polgári baloldal felé, ezáltal az MSZP, tehát a maradék MSZP, illetve a DK együttes szavazótábora nagyobb lesz, mint ha benn maradtak volna az MSZP-ben. Igen,
Összegyűjtjük a szavazatokat, jó, hogy ezzel... Igen, Robi. Több, nem érdekes az előadás és ez a téma, és több kérdés is fölmerülne bennem, nem is tudom mivel kezdem. Talán egy nagyon egyszerűen, ez látom telefonos felvétel volt, nem tudom, korábbi felvételek, publikus felvételek is. A havi omnibus felvételeink azok mind telefonon zajlanak. Csinálunk egyébként adhok módon személyes kutatásokat is. Én ezt most ezt a kérdést nem úgy tettem fel, hogy a telefonos felvételeket feltétlenül kevesebbre tagsálnak. Korábban így voltam vele, hogy egyértelműen a személyes felvételek megbízhatósága tűnt egyértelműnek. Ez az utóbbi időben szeretem minden módon nehéz kérdezni, és még abban sem biztos, hogy az online vagy telefonos felvételek mindig távolabb állnak a valós értéktől, abban ilyen adott pillanatban, mint a személyes megkérdezésen alakuló. Most, hogyha telefonosok ez voltak, ezek a felvételek, akkor nem áll le fenn a lehetőség kumulálása, tehát a felvételek kumulálása. Például ugye felvetődött az egyik kérdése, kapcsolatban, hogy kevés DK-s szavazó fordult elő márciusban. Mondjuk azt látom, hogy több esetben lényeges elmozdulás volt február és március között, tehát ilyen kérdésekben ez valóban nem volna indokolt, de bizonyos kérdésekben azt hiszem, hogy két-három hónap nem tudom ilyen, és ez megnékoztam időszakadat, úgyhogy össze van. Most voltak éppen az úgynevezett bizonytalanokkal kapcsolatban van egy további kérdésem. Ahogy látom, ez úgy operacionalizálódott, hogy valamely párti nem szavazókon belül, tehát a bizonytalanok a valamely párti nem szavazók halmaza, milyen különböző csoportok vannak. Azonban biztosak vagyunk abban, hogy a valamely pártot megjelölők valamilyen módon megjelenik. Ráadásul azok között is vannak olyanok, akik azt mondják, hogy valószínűleg nem megy el szavazni, vagy csak valószínűleg megy el szavazni. Tehát, hogy ez a tömb, ez egyértelműen a nem bizonytalanok kategóriáját képezi, és nem kellene valamilyen módon az úgynevezett biztonság szerint, és esetleg az implicit rejtőzködés gyanúja szerint is és differenciálni ezt a sokasságot. Ezt azért is kérdezem, mert ha mondjuk abból indulunk ki, hogy ez a nem tudom, 20-30%-os vagy 30%-os népesség teszi kérdésre bizonytalanokat, akkor, hogyha itt elfogadjuk azt, hogy ennek a fele is nagy valószínűség elmegy vagy szavazni, csak még nem tudja, az hát én nem tudom, 80%-os részvételt vetítem előre, ezt hát nem tartjuk, vagy én nem tartom most. Még ugye gyakran előfordul ez a 70%, azt kell elérni, hát különböző okok miatt, például, hogy a szavazó népességnek nem tudom, 3-4%-a nem, külföldön tartózkodik, és nem nagy valószínűséggel nem jut a lehetőséghez, ami eleve csökkenti a részvételt. Tehát valahogy nem ezt a hát valószínűsíthető 60-70%-os sávot kellene így belőni a különböző projekciók végét. Ha aztán még egy-két ilyen egyszerű kérdésem volna, hogy fölmerült, hogy Kezdek a befogadó képességem határának. Igen, megállok, elnézést, ezt elfogadok. Adok egy feszélyt a fölhivatkozásra. Jó, ami eddig jött, az addig megvan is, akkor ezek. Jó, oké. Akkor most átadjuk itt a szót, mert nem számított az előadó is, nem érnek, és utána visszaadom még a közönségnek, jó? Csak itt össze van gomba, amit van vezetni. Itt van, tessék. Ja, nem, ez jó, és akkor azt tud lenni a közönség mikrofon. Visszafelé fog válaszolni, mert utána könnyebb, hogy
hogy a bizonytalan szavazóknak a klasszifikációja, beosztása, stb. Tehát ez egy hosszú bányászás eredménye, hogy ide jutottunk, hogy azt gondoljuk, hogy őket a legérdemesebb nézni, mert ők azok, akik leginkább mozgatják a pártpreferenciát, és a későbbi pártpreferenciát. Egy hosszas, nem tudom, több hetes elemzési folyamatnak a végén jutottunk el oda, hogy bár azok a csoportok is, akiket említette, ők is rettentő fontosak, de valószínűleg az ő körükben az effektív választási hajlandóság a sokkal alacsonyabb annál, hogy érdemben befolyásolja az eredményt. És azért mújkodtunk ki ezeknél a csoportoknál, mint akik az aktív bizonytalan választói csoportok, akiket érdemes vizsgálnunk ebben a tekintetben, ők lesznek azok, akik el fogják majd dönteni az eredményt. Ennél lehet, hogy félreértetten fogalmaztam, de arra gondoltam, hogy azon, nem tudom, 60-70%-on belül, aki nem számított a kiindulókérő bizonytalannak, is lehetnek ténylegesen bizonytalan. Valamilyen értelemben bizonytalan. Például, hogy nem mennek el végse szavazni, bár van bármilyen. Persze, ez abszolút lehet, azt nézzük, hogy azoknak, akik egyébként mondanak a pártpreferenciát, ő nekik a hány százalékuk megy el szavazni. És azt tudjuk, hogy egyébként a Fidesz, MSZP, DK vonal a legmagasabb, és az LMP, Jobbik és az egyéb pártok vonalon pedig egy fokkal alacsonyabb. Tehát azt tudjuk, de ugye azok a szavazók, akik egyébként bizonytalanak mondják maguknak, hogy van pártpreferenciájuk, őket mégsem tettük bele ebbe a csoportba, mert ő neki tudjuk a pártreferenciájukat. És ennek okán az csak mozgósítottsági, vagy mozgósítási kérdés, hogy ők mennyire fognak tudni elmenni szavazni. Ezek a bizonytalanok pedig a bizonytalanok, illetve a titkolózó bizonytalanok, akiknek még csak a pártreferenciáit sem tudjuk, és hát, mondjam, a mi kutatásaink, meg egyébként a politikai vezetők mozgásának a szempontjából sem tűnt fontosnak a pártpreferenciával rendelkező bizonytalanoknak az aktív és mély vizsgálata, pontosan azért, mert hogy ott nem a meggyőzés a kérdés, hanem az a kérdés, hogy el fogják-e tudni vinni őket szavazni, az egy másik meccs. Azt máshogyan kell megvívni, ott nem kutatni kell, hanem cselekedni. Az ismeretlenben kell és érdemes kutakodni, és hát ezt, amit megtettünk nyilván. Persze sok minden másik kutatunk emellett, csak most ez volt a válaszolt téma. De persze az abszolút teljesen fontos válaszolt csoport, csak most nem tűnt a mi vizsgálásunk szempontjából érdekesnek. Még volt ugye a korábbi kérdés, hogy telefonos vagy nem telefonos kutatás. Azóta, amióta ilyen 130-140%-os a telefonpenetráció az országban, azóta teljesen egyértelmű, hogy a telefonos kutatás az nem rosszabb, sőt, sok esetben még jobb is tud lenni, mint a személyes kutatás. Vannak olyan hosszabb, bonyolultabb, szofisztikáltabb kérdőívek, vagy esetleg olyan témájú kérdőívek, vagy kérdések, amelyeket inkább személyesen, vagy csak személyesen lehet kutatni, de ezek